176 hektáron kezdődik meg a fertődi Eszterházi Kastélypark legnagyobb kiterjedésű részének, a Léserdőnek a helyreállítása. A projekt megvalósítója a Kisalföldi Erdőgazdaság ZRT. Hát az erdész szakembernek sajnos ugyanúgy hozzátartozik a fakitermelés az életéhez, mint ahogy a mezőgazdaságnak a kukorica betakarítása. Ehhez a feladathoz, amit most fogunk megkezdeni, egyébként már 2 évvel ezelőtt tervezésébe belefogtunk, és 1 évvel ezelőtt megkaptuk az első ütemre azt a pár millió forintot, ami lehetővé tette azt, hogy kidolgozhassuk azt a tervet, ami alapján most végrehajtjuk ezeket a fanyeséseket. Én azt gondolom, hogy fáj az erdésznek a szíve, amikor hozzá kell nyúlnia azokhoz az értékekhez, amit elődeink hoztak létre, de a másik szeme pedig nevet akkor, amikor azt a célt, ami a szem mellett leveg, el fogja érni ezekkel a nyersésekkel, és azok a fák, amelyeknek bizonyoságai most nyersésre kerülnek, azok sokkal szebben fogják szolgálni az itt pihenni vágyóknak az érdekeit. A kezdeményezés 250 millió forint 100%-os intenzitású, vissza nem térítendő uniós támogatással készül el. Az előzetes tervek alapján 2015. május 31-éig. Hát elsősorban azt mondom, végre történik valami. Ugye az a legfontosabb. Most ezután, hogyha itt léptünk, akkor a kérdés az, hogy hogyan és miként, és azok most a nagy megfontolások és a tárgyalások, hogy ezt hogyan hozzuk létre, úgy, hogy finanszírozva lehessen, és hogy ne legyen veszteséges az egész szervezet. Most egy ilyen mágnesnek, turisztikai mágnesnek, mint ez a kastély és a kulturális háttere és a történelmi háttere, az elég ahhoz, hogy sokat ide vonzunk, de ezeknek aztán kell lehetőséget adni, hogy a kultúra és a kastélyon kívül más szórakozásuk is lehet. A családoknak, hogy lovagolhassanak, hogy biciklizhessenek, hogy a gyerekeket valamivel elszórakoztassák, hogy a erdőbe menjen és fedezzék föl az erdőt. Az is egy tevékenység, ami a családokat idehozna. Ki kell találni olyan ajánlatokat, amik idehozzák az embereket, és itt tartják egy pár napig. Az az álláspontunk, hogy amikor a műemléki felújításról beszélünk, akkor nem csak a műemléki épületekről, hanem a környezetükről és a történeti kertekről, sőt erdőkről is beszéljünk. Most, ami előttünk van időszak, abban 250 millió forintos támogatásból megújítjuk a fertődi Eszterházi Kastélynak a történeti kertjét, de az a szándékunk, hogy nem állunk itt meg, hanem tovább megyünk, bizonyos funkciókat visszahozunk, akár remélhetőleg visszaadjuk a vadaskertet, és abban is bízunk, hogy további állami területek visszaadásával, mármint a fertődi Eszterházi Központnak való visszaadással is tudjuk szolgálni azt a komplex gazdálkodási és kultúrás tevékenységet, amely megindult itt az elmúlt időszakban. Édesapám a család második fia volt, tehát ő nem fertődött kezelte, az Pál herceg volt, aki a nagybátyám, hanem neki volt egy kisebb birtoka a Balatontól délre, Ozorán. És mi van Ozorán, Pipóvára, én ott nőttem föl. Csodálatos. Úgyhogy csodálatos. Nekem a gyerekkorom Magyarországban az Ozora és Pipóvár volt. Igen. És 47-ben hát el kellett hagyni az országot, és akkor 42 évig külföldön éltem, és nem tudtam hazajönni. Úgyhogy 1992-ben jöttem vissza haza először, 47 után. Pontosan 1 évvel a munkálatok megkezdése után, 2015. június 10-én ünnepélyes keretek között átadásra került a helyreállított kastélypark.
Az Esterházy kastély Marionett színházában megtartott megnyitó rendezvény után séta következett, amely a megújított Léserdőn át a Rózsakertbe, majd az Angol parkon keresztül a Pálmaházba vezetett. Rendkívül büszkék vagyunk arra, hogy a Esterházy kastély együttesnek a kertjét sikerült rendbe tenni. 200 hektárnyi léserdő újult meg, teljes egészében rekonstruáltuk a rózsakertet, egy egészen fantasztikus tudományos feltáró munka eredményeképpen, és mindezeken túl már a Lázár miniszter úr avató ünnepségére elkészült a gyógynövény és fűszernövény, illetve dísznövénykert is, ami szerintem óriási nagy attrakció, hogyha arra gondolok, hogy nem sokára az itt termesztett levendulából készülő termékekkel fogjuk tudni fogadni a látogatókat, akkor ez turisztikai, gazdasági szempontból is nagy előrelépés egy világszínvonalú attrakciónak az ünnepségén, avató ünnepségén vehetünk részt, egy olyan attrakciónak, amely sok száz év óta meghatározza ennek a vidéknek az arculatát, és nagyon büszkék vagyunk arra, hogy ennek a felújításában szerepünk lehetett. Nem sokkal több, mint egy év állt rendelkezésünkre ahhoz, hogy megtisztítsuk az összes főnyiladékot, a főnyiladékon található összes fafajt bevizsgáljuk, és azokat a fákat, amelyeknek szüksége volt a segítségünkre, azokat segítsük, visszaalakítsuk a barokkori koronarendszert, pótoljuk azokat a hiányokat, amik az idők során eltűntek, illetve sajnos volt 920 darab olyan fánk is, amit ki kellett venni, és ezt is kisebb fiatal fákkal pótolni kellett. Ezen kívül 22 hektáron létrehoztunk új erdőt, valamint 85 ezer négyzetméteren gyepesítettünk, és még nagyon-nagyon sok olyan műemlékvédelmi jellegű feladatot láttunk el, amiből csak néhányat tudnék felsorolni. 30 darab kőülőpadot újítottunk fel és helyeztünk vissza, a két megmaradt kapubálványt is rekonstruáltuk, illetve 12 új kaput helyeztünk el. Körülbelül 5,5 kilométer hosszban felújítottuk az állékat a léserdő területén, ezen kívül az egész léserdőt bekerítettük. Hát szépül ez a táj, és ez a táj már 250 évvel ezelőtt is nagyon szépen létrejött. Fényes Miklós építette, kiépítette, kiterjesztette, és ez egy egyedi központ lett Európában, ami tulajdonképpen Fényes Miklós arra használt, hogy az ő politikai befolyása az egész európai történelemnek bemutassa, és azzal mutassa be, hogy ő nem csak egy nagy politikus, hanem egy nagy mécénás is, aki ért a zenéhez, ért az irodalomhoz, ért minden eset ezekre a dolgokra, és ide hívta meg a vendégeket Bécsből, Pozsonyból, sőt Szentpéterváról, Versailles-ból, ahonnan csak Európában tudott befolyásos embereket ide hívni, és mutatta nekik, hogy hát hogy él valaki, aki politikailag van beleszólása az Európának a kifejlesztésébe, de amellett is egy nagy szakértő a zene és irodalom és minden hozzátartozó kulturális élethez. És ezt nagyon jól be is tudta mutatni. Ugye ő majdnem 30 évig itt tevékenykedett, Haydn-t felvette, mint karmesterét. Haydn szervezte neki a nagy rendezményeket, nem csak a zenéjét, hanem a rendezményeket. Úgyhogy Haydn-nak is nagy feladata volt, és Haydn körül összejöttek az akkori 18. és részben már kezdődő 19. századbeli nagy zeneszerzőknek a köre, a baráti köre, és ez sajnos befejeződött 1790-ben, amikor Fényes Miklós meghalt, mert utódja, hát első Antal csak 4 évig élte ő túl, úgyhogy második Miklós volt az, aki aztán ezt túl akarta még szárnyalni Fényes Miklósnak az életét is, de ő azzal tette, hogy ő rengeteg műkincseket vásárolt Európa szerte,
és abba annyi pénzt adott ki, hogy végerendben, mert az Esterházy vagyon se tudta ezt már elviselni, úgyhogy a halála előtt, 1833-ban halt meg, de pár évvel halála előtt el volt adósodva az egész Esterházy vagyon, és ez az adósság, ez 65 évig állt, és a bankok, főleg a Rothschild bank volt az, amelyik a legtöbb pénzt neki előlegezte. A Rothschild bank aztán zálog alá tette Esterházyt és tulajdonképpen a magyarországi birtokokat, és nagyapám volt az, aki aztán az utolsó részleget kifizette 1898-ban, amikor feleségével ide költözött, és kezdték megint rendbehozni a kastélyt, és rendbehozni az Esterházy vagyonnak a pénzügyi kérdéseit, és azt nagyon szépen egészen 1910-ig biztosítani tudták, és aztán sajnos nagymamám Ciráki Margit 36 évesen 1910-ben meghalt, és akkor ők olyan szomorúak voltak itt Esterházán, mert a kastélynak és a kastélykertnek minden porcikája mindig emlékeztette őket nagymamára. És akkor ő elhatározta, hogy akkor ő inkább átveszi az ő felelősséget, mint megyei főispán, és akkor ő Sopronba költözött, és a főispáni épületben, nem palotani épületben töltötte az utolsó 10 évet, 1920-ig, amikor ő is sajnos egy lovagló balesetben meghalt. És akkor a család teljesen elhagyta Esterházyt, és megint visszatért Kismartonba, vagy Lékára, vagy a többi, még a család birtokában lévő helyekre, és Esterháza úgy megint egy újabb elhanyagolásnak indult. Aztán jött az első, jött a második világháború, főleg a második világháború. Nem annyira a háború tette tönkre a kastélyt, mert először a németek, aztán a szovjet hadseregnek volt a lazaretje, hát a kórháza, a katonai kórháza, azok aránylag még jó állapotban hagyták hátra a kastélyt, de aztán 46 és 48 között teljesen nyitva állt, és aki erre járt, az vitt magával, amit csak tudott. És az volt a nagy pusztulásnak az oka. Lépésről lépésre kell összegyűjtenünk mindazt, amit az elődök szétvertek és széthortak. Hálásak lehetünk az európai adófizetőknek, hogy az Európai Unió pénzéből megkezdhettük 2009-ben az első felújítási munkálatokat. Hálásak lehetünk a magyar adófizetőknek, akik idáig már 4 milliárd forinttal járultak hozzá, pluszban ennek a létesítmény együttesnek a rekonstrukciójához. Hálásak lehetünk azoknak a szervezeteknek, így erdőgazdaságnak, illetve a Fertődi önkormányzatnak, akik támogatják azt, hogy folytatódjon a munka. Ne csak abban a keretben, ami a 60-as években indult meg, hanem új funkciókat is nyerjen az épületegyüttes. Tulajdonképpen 100 év után először nyílik arra a lehetőség, hogy a kastély teljes egészében rekonstruálásra kerüljön. A kormány eltántoríthatatlanul azt tervezi, hogy az eddig megújított és rekonstruált, tulajdonképpen egy nagy állagmegóvó mentésen átesett Esterházy kincsek itt Esterházán kerüljenek kiállításra, az Budapesti Iparművészeti Múzeum helyett. Ez legalább a becsléseink szerint még 5 milliárd forintba fog kerülni, és még akkor is lesz bőven költeni való. A kormány, illetve a miniszterelnök úr elkötelezett abban, hogy támogassa ezeket a projekteket. Én magam nagy híve vagyok, és igyekszem ennek szerény munkámmal megteremteni a lehetőséget, hogy a kertre
és a növényekre tudjunk költeni, mert azt én legalább olyan fontosnak gondolom. El kell döntenünk most koncepcionális szinten azt, hogy melyik funkciót próbáljuk támogatni. Amennyiben a léserdő kastélyhoz közelebbi részében megpróbáljuk a barokkori létesítményeket visszaállítani, akkor ebben nagyon nagy segítségre lehetne az erdőgazdaságunk, illetve hogyha az mellett döntünk, hogy a vadászati funkciót is próbáljuk meg egy kicsit bemutató jelleggel, mert ugye fertőd város közepén beszélünk, bemutató jelleggel felidézni, illetve magát a kultúrát bemutatni. Én szerintem erre is készek vagyunk. Ugye 1948 körül államosítottak minden nagy vagyont, minden nagy birtokot, és hát akkor a család azt hitte, hogy mostan ez ennek a vége, de aztán a rendszerváltás után kiderült, hogy ez még egy előny is nekünk. Tudniillik, akkor senki más nem tudja beadni az igényét, hogy ezt a birtokot átvegye, mert Ausztriában vannak olyan személyek, akik valamilyen jogi alapon, amit nem tudnak igazán fenntartani, igénylik az Eszterházy műkincseket. És az ellen én tiltakozom, és együtt értek a magyar kormánnyal, hogy mindent megteszünk, hogy az Eszterházy műkincsek mind magyar tulajdonban maradjanak. Mint az Eszterházy család családfője, én elhatároztam magam, hogy az Eszterházy műkincsek, amelyek Magyarországon vannak, az országban maradjanak. Tudom, hogy külföldről vannak olyan kezdeményezések, hogy külföldre akarják vinni ezeket a műkincseket, de ezek állami tulajdonba kell, hogy maradjanak, és Magyarországon kell, hogy maradjanak. Ez a magyar államnak a feladata, és ebben teljesen egyetértünk egymással. Ami most a Kastély Egyesületet illeti, persze nagyon ismert már Magyarországon belül az Eszterháza Kastélyközpont és az itteni tevékenységünk, de még sokkal többet kell tenni, elsősorban a 7 kilométerre lévő német nyelvi országoknak, 100 millió német nyelvi szomszédaink vannak, és azok Bécsben például nem tudják még, hogy létezik egy ilyen műkincs, egy ilyen gyönyörű kastély, ami tulajdonképpen Európának a legszebb rokokó kastélya. Úgyhogy itt még sokat kell elérnünk, sokat kell fejlesztenünk, és én ezt személyesen minden erőmből befolyásolom, hogy arra felé, a közvetlen szomszédok felé, németül, és a távolabbi látogatók, észak-amerikai, kelet-ázsiai látogatók felé is ismeretté tegyük Eszterházát, mert azok a csoportok, akik erre tulajdonképpen most kicsit úgy eltévednek ide, és azt mondják, jaj, hát mi nem is tudtuk, hogy ez létezik. Ezen javítanunk kell, és ezen javítani is fogunk. Jó a kapcsolatom a magyar állammal, hogyha ez így tovább megy, hogy együttműködünk, hogy én itten tulajdonképpen a virtuális házigazdát játszam, fogadjam a látogatókat. Én nagyon örülök, hogy a külföldiek jönnek, mert akkor magyarul, németül, angolul, néha franciául is fogadom őket, és ők mondja, ez igazán nemzetközi nívójú, legalább tudjuk, miről van szó. És sokszor mondják, igen, mennek máshova is, Ausztriába, más helyekre, de mindig csak egy nyelven mondják, akkor nem tudjuk, hogy miről van szó. Itt pontosan tudják, hogy mi van, és sőt, hogyha valamit nem értenek, még hozzám is fordulnak, kérdezik, hogy hogy volt ez az amaz, és akkor én jól érzem magam, mert tudom, hogy érdeklődnek. És ez az én fő feladatom, hogy az érdekeltséget, ugye ezt előhívjam, és tovább is megmagyarázzam, mert hát most már igazán otthon érzem magam itt is, állami tulajdonban lévő kastélyban, de itt vagyok nyáron,
jóformán május végétől szeptemberig, mostan október közepéig, mert addig mennek majd a Haydn zenefesztiválok, hogy már úgy otthon érzem magam, hogy ez már egy második életem a rendszerváltás óta, és már nem is annyira emlékeztet vissza arra a 42 évre, ami alatt nem volt szabad visszatérnem a hazámba, ugye nem engedtek volna be Magyarországra. 89 óta ez lehetséges, váratlanul ért bennünket, mint mindenki mást ez a rendszerváltás, és most más irányba megyünk, ugye úgy, ahogy felújul most a kastély, a kastélykert és mindaz, gondolom, hogy felújul az ország is. És hogyha ez bemutatná azt, hogy újul föl az országunk, hogyha aztán gazdaságilag is tudunk valamit rajta építeni, és én azt hiszem, hogy ez a kormány megteszi azt, hogy megadja azt a lehetőséget, hogy Magyarország megint valamilyen nívóra, valamilyen gazdasági nívót elérje, hogy megállja a helyét Európában. Ez a legfontosabb pont, és ez csak egy része annak, hogy mondjuk, hogyha ez föl lesz újítva, akkor a magyar vállalkozóknak jobb dolguk lesz. Mostan hallottam, hogy történnek adócsökkentések, ez is majd a magyar gazdaságot fogja emelni, és ahogyan látom a nemzetközi statisztikákat, nagyon jó helyen állunk Magyarország az egész Európai Unióban, annak ellenére, hogy ellenfeleink, hát nem ellenfeleink, hanem a konkurenseink, Németország, Franciaország, Skandinávia részben, hát ezekkel megálljuk a helyünkkel. Hogyha kislépésben élünk, azt hiszem egy generáció múlva Magyarország igazán egy nagyon, nagyon kellemes ország lesz, itt élni, itt dolgozni, itt megkeresni a megélhetéseket. És azok a sok fiatalok, akikre mondják, hogy igen, az elmennek, elhagyják az országot, azok nem hagyják el az országot véglegesen. Azok 5-10 évig mennek külföldre, ott talán egy egzisztenciát építenek föl, de azt kiterjesztik megint haza, és hogyha tudnak, hazatérnek. Mert én is 42 évig voltam külföldön, nekem az egyedüli vágyam volt, hogy mehessek haza. És ez bejött 89-ben. Hát hogyha én, akkor milyen nem a többiek is. Egészen fiatal nem vagyok már, de van egy 29 éves fiam, és ő át fogja venni a helyemet egy szép napon. Ő tud egy kicsit magyarul, de nem úgy, hogy tudjon bemutatni, vagy beszédeket mondani, vagy magyarul beszélni az emberekhez. Ezt még meg kellene neki tanulnia. Úgyhogy én remélem, hogy ő minél gyakrabban fog hazajárni, és hogyha aztán megtanulja a magyar nyelvet, akkor rendben lesz a világ.